Foci marad a hétvégén rangadók a Szériában, vagyis itt a Digi Sporton. AS Róma, AC Milán és Inter Juventus az olasz foci ínyenceinek. A tabellát most a Juve vezeti, de hol van még a vége? Most elemezzük az ősz lassan felét Csapó Gábor olimpiai bajnok pólossal, olasz futballrajongóval és Márta Bence nemzeti sportos Itália bloggerrel. Jó reggelt kívánok, szervusztok! Szervusztok, jó reggelt! Neked a pólóból jön, Gábor, az olasz foci iránti rajongás, nem? Nem, nekem apámtól jön. Apám olyan foci rajongó volt, hogy amikor egy hétvégén én három meccset néztem meg 4-5 évesen, az nagyon ritka volt, mert inkább 4-et. Tehát mi mindig mentünk a Újpestre, Üllői útra, tehát két NB1-es meccset mindig megnéztünk, és én ősüvesölgyi vagyok, a pénzügyőr akkor másodosztályú volt, és minden pénzügyőr meccsen ott adta elő apám azt, hogy én lementem, akkor már jó vízilabdázó voltam, mentem le késve a meccsre, és a papát már vezették ki a bírók, mert unatkozott, és ott meghúzta a tacsbírónak a fülét, hogy nekem, hogy nehogy itt csajápasa réten jelszóval, és akkor megdumáltam a rendőröket, hogy hadd vigyem vissza apámat, tehát nem kezd komolyan venni. De mondom, én a foci szeretet az onnan ered, hogy én, aki nálam több futballt látott, az csalt. Tehát az, hogy egy picit értek hozzá, én szerintem csak én, az nem egy sportértékes dolog. De hogyan lesz a fociból olasz foci? Az olasz foci úgy, hogy 85-ben kimentem Olaszországba, és akkor 6 évig én Olaszországban éltem, és én átéltem valójában egy nagyon szép korszakot, mert a Maradona, Van Basten, Gullit féle párharcot éltem át, tehát egy nagyon-nagyon-nagyon, még a Platininak a legrégét elcsíptem. Uh-huh. Tehát egyet mondok csak, mert őt is, meg téged is ugye látlak mindig az olasz fociba. Egyet kell megérteni az olasz focihoz. Azt, hogy abszolút jól fociztam így amatőr szinten. És amikor én lementem Szirakúzába, ugye elkezdtünk focizni a csapaton belül. És én mondjuk kézilabda pályán, mit tudom én, egy óra alatt általában rúgtam, mit tudom, 10-12 gólt. Na most vért szenvedtem, hogy 4-et rúgjak. Tehát a vízilabdázó is azt, hogy hogyan kell taktikailag fölkészülni, és hogy hogyan kell védekezni, azt pontosan tudja a futballban. Aha. Tehát másképp állnak hozzá. Tehát ilyen értelemben ez egy olasz labdajáték gondolkodás. Pontosan. Aha. Pontosan. Arról még nem beszélünk, bár sokat beszéltünk olasz fociról, de hogy neked miért olasz foci lett? Hát mindenféle foci érdekelt, és hát a mai napig is érdekel egyébként, de aztán amikor Bordóból megérkezett Zidane a Juventushoz, onnantól kezdve én gyakorlatilag semmi mással nem voltam hajlandó foglalkozni, csak a Juve-val igazából, és aztán megragadt, és ahogy a Juve ellenfeleit néztem, így teljesen el is vesztettem igazából az érdeklődésem minden más iránt. Így no. És hát azért még egy mondatot a Juventushoz azért tegyünk hozzá, hogy a Fradi a magyar labdarúgás egyik legnagyobb sikere, ugye, amikor a Vásárvárosok kupáját nyert, és a Torinóban. Így van, Fendesi Máté fejesével. Azt a Juventus. Pontosan. Igen. Na most nézzük ezt az idei bajnokságot idáig. Túlzás-e az, hogy az a nagy helyzet, hogy nincsenek igazán nagyok? Nem túlzás. Kevesebb az egyéniség, ugye, tehát kevesebb pénz van Olaszországban, ugye, mint Angliában vagy Spanyolországban, és ehhez az egész dologhoz Gellert kapott szerintem azért a labdarúgás, mert ugye a Barcelona és a Real Madrid egy külön planéta. Egyszerűen egy ilyen más dimenzióba került a labdarúgásuk ennek a két csapatnak. Ugye a Barcelona a legjobb, de a Madrid meg már szerintem még szebb futballt játszik, még ha nem is olyan racionálisan. Egyetértek veled ebben. Ha az olaszoknál maradunk, akkor ez most egy kiegyensúlyozott bajnokság igazi nagy konkrét favorit nélkül, Bence? De ezt semmiképp nem mondanám, nem? Hogy konkrét favorit nélkül, mert a Milán azért bomba favorit még most is, és ezt a nehéz szeptember után most már bizonyítja is az eredményeivel. És azzal is vitatkoznék, hogy nincsenek igazán nagyok, mert a Milán azért óriási nagy csapat. Az más kérdés, a Barcelonát megverte. Hát döntetlen lett, majd szeretném még megverni nem sokára, de hát ez már egy másik sztori lesz. Úgyhogy a nemzetközi súlya valóban kisebb az olasz futballnak, de favoritja azért ennek a bajnokságnak is bőven van. Ha a Milán mellett még azt mondjuk, hogy a Napoli egyértelműen, egyébként talán most a Juventus is, bár... De a Napolit egyértelműbbre mondod, mint a Juventus? Igen. Nem csak azért. Erősebbnek tartom valamit. Igen, egyszerűen azért, mert ez a keret együtt játszik most már lassan 2 éve Mazzari keze alatt, és jól meg is erősítették tulajdonképpen. És amikor kell, akkor ez a Napoli ezt tud nyerni.
a Juve más, még ott érni is kell, Conténak is még bele kell tanulnia így a szériába, mert azért az első osztályban... És mindenképpen kéne egy vezéregyéniség a Juventusban. A Juventus nagyon hasonló a magyar labdarúgáshoz, ami ha belegondoltok, nem csak tőletek az újságíróktól ered, hogy Puskásék és Alberték, hanem maga a csapatnak, mint szónak nincs olyan súlya magyarul, mint németül, hogy a Mannschaft, vagy angolul a team, vagy olaszul a squadra, ugye? Mert nekünk szükségünk van egy darab emberre, akinek a zsenialitása a hálóba juttatja a labdát. Itt, amit mondasz, talán a Milánnál egyetlen egyet fogadok el, mert azért egy nagyon öreg és már úgy elfáradó csapat szerintem, de még annyiban, hogy ez a két-három klasszisa megvan, ami által még lehet, hogy össze tudnak állni erre az évre. Hát ilyen értelemben érdekes a Juve esetében, mint lehetséges vezérényiség a Milán igazolás, nem? Hát azért 32 éves, elképesztő, amit Pirlo csinál idén, tehát tényleg akkora vezér, hogy lelóg a pályáról, mindig azt csinálja, amit kell, és nagyon borzasztó sokat jelent. Talán igaza is volt abban a Lónakónak, amikor azt mondta, hogy túlságosan függ a Juve Pirlótól. De az, hogy ő hosszú távon mennyire megoldás, már most 32 évesen egy formálódó, egy teljesen újjáalakított csapatnak, az arra most nem fogunk tudni válaszolni, azt hiszem. Mi van a két római csapattal? Azokat hogyan látjátok? Ugye az AS Rómánál nagyon nagy változások voltak, és megpróbálják a Barcelonát, hát nem tudom, másolni Luis Enrique oda hozatalába. A Lációnak meg egyre elég jól megy, a derbit is megnyerték, Klose góljával. Klose góljával, igen. Azért az egy, nekem egy szép élményem volt, amikor a Klinsmann és a Föller volt a Róma, és ugye Rómába azt hallgatni, hogy 60 ezer ember énekli, hogy volá Tedeschi, volá, repüljetek németek, repüljetek, szóval ez valami anyja. És ne úgy. A politikai és az a második világháború, ezt hozzáveszik, ez olyan gyönyörű volt. De hát most a Klose, ugye a Láció, és nekem a testi-lelki jó barátom, az orvos haverom, akivel együtt vízilabdáztam, ő a Láció doppingje tartozik hozzá, mert ő vesei immunológián dolgozik, tehát napi hírek jönnek a Lációról, és ő nagyon, nagyon nagy Láció szurkoló. Én is úgy érzem, most persze ő nagyon elfogult, hogy a Láció előbbre fog végezni, mint a Róma, valamivel jobb csapat, úgy tűnik, de hogy a bajnokságba beleszóljon ez a két római csapat, attól azért szerintem messze vannak. Messze? Messze. Annyira talán nincsenek, de én is azt mondom, hogy idén nem fog egyikük sem a bajnoki címért küzdeni, de abból a szempontból beleszólhatnak, és pont ezért jó az idei bajnokság, mert van 6-8 csapat, amelyik tulajdonképpen nem meglepetés, ha akár az Intert, akár a Nápolit, akár a Juvét, akár a Milánt is megveri. Tehát ebből a szempontból igen. Abból pedig egyetértek Dudival, hogy tényleg én is úgy érzem, hogy a Nápoli előrébb tart a csapatépítésben, hiába gyengébb maga a kerete, ez egyszerűen jelen pillanatban Láció még jobb csapat. Bár és akkor próbáljuk kicsit megfejteni az Intert, mert egyszerűen az Inter úgy tűnik, hogy még mindig ott szomorkodik Mourinho után. Hát a Mourinho egy nagyon nagy találmány, főleg a Real Madridnak, mert szerintem másodlagos, hogy egyre jobban játszik a Madrid, és egyre szebb focit játszik, de mint üzleti és mint marketing a Mourinho már tulajdonképpen fölnőtt a majdnem ugyanarra a szintre, mint a Real Madrid. Vezetőedző és marketing igazgató. Igen, tehát neki pénzbelileg megéri. Az Inter szerintem az egy összejött eredmény volt azért, tehát az tényleg a még Mourinho-nak is? Igen, a Mourinho-nak az előző évi bal szerencséi azok ott szerencsésen alakultak, és úgy nyerte meg, nem az, hogy érdemtelenül, ez egy hülyeség, szó sincs erről, de azért nem teljesen megérdemelten, tehát összejött az az eredmény. Ezt egy ekkora klub, mint az Inter, ez nyilvánvaló, hogy elhiszi. Uh-huh. És ebből kifolyólag nem néz szembe azzal a ténnyel, hogy ez a játékos garnitúra, ez mindenképpen hát azért vásárlásra ösztökélne, legalább két-három játékos. Tehát azért kicsit lejárt figurák futballoznak szerintem az Interben. Van ebben igazság, annak ellenére, hogy a Serie A egyik top 5-ös játékosa pont az Interben van, Schneider személyében. Igen.
És az sem biztos, hogy az, tehát én abban az évben, amikor az Inter letarolt mindent, én nem láttam jobb csapatot náluk egész Európában. Tehát aki a Barcelonát Barcelonában 60 percen keresztül lőtt gól nélkül tartja, az egy elég jól megszervezett csapat, de én is egyébként egyértelműen ezt Mourinho-nak tulajdonítom. Tehát ez az Inter most azzal összehasonlítani, ez olyan, mint hogy a Platini-féle Juventus mellé odarakjuk ezt a mostanit. És talán Ranieri személye is garancia arra, hogy ne legyenek bajnokok, nem? Hát arra garancia, hogy behozza őket a harmadik helyre, becsületes dobogó. Tehát nem mondja senki, hogy nem pont most fog összejönni Ranierinek, mert őt egyébként nagyon tisztelik egész Olaszországban, szeretik, és tényleg egy ilyen kedvelni való figura. Nagyon helyes figura, de nem alkalmas arra, hogy nyerjen. Én is azt hiszem egyébként. De ezt nem bántásként mondom. 60 fölött már nem fognak nagyon kifordulni magukból a dolgok. Az biztos, hogy most szenved az Inter, és ez az ősz, ez még talán nagyobb vergődést hoz, mint a tavalyi, ami ugye hasonlóan alakult mostanához. És a végén még arról egy mondatot, hogy vannak a többiek, és nem ejtettünk szót az Udinézéről, amelyik elég szépen veszi egyelőre magát. Melyik lehet igazából egy hosszú szezon alapján is meglepetés csapat az említetteken kívül? Hát nekem azért nagyon nagy meglepetés volna, hogyha az Udinéze a bajnokság második felében is ott lenne, ott volna az első kettőbe, szóval nem tudom elképzelni, de hát azért a mostani olasz bajnokság, mondom, azért nem a 15 évvel vagy 30 évvel ezelőtti, tehát ahogy itt beszéltük, itt azért sok egyforma csapat futballozik, nagyon-nagyon sok egyforma, tehát én csak a Van Bastent mondom, hogy volt például nyilatkozat a fénykorában, és egész Olaszország nem értette, hanyat dőltek, amikor azt mondta, hogy ő neki mint kiváltság, mert amikor már megérkezett, ugye ő jó futballista volt, és azt mondta, hogy egyetlen egy kiváltsága van, hogy amikor tacsot dobnak a 16-os környékén, akkor dobják rá a tacsot. És hát egész Olaszország nem értett, hogy mi ez, ugye, azt mondja, hogy csak egy dolog ér, hogy megnézem, hogy a védő az jobbra fordul nehezebben, vagy balra, hogy ne az ötösön, amikor gólhelyzetbe kerülök, az kihagyjak egyet, mert ott vele forgatom a védő. Tehát, hogy egy más, tehát egy olyan világklasszis is volt, akinek ennyi elég volt a futballról. Hát most azért az olasz bajnokságban játszik 3-4 ilyen. Akkor azért játszott 8-10. De azért nézzük most is, mert izgalmas. Mert imádnivaló. Mert imádnivaló. Hát mert imádnivaló. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok.